2017-ben ünnepeltük Arany János születésének 200. évfordulóját. A Radnóti Színház ebből az alkalomból újította fel Bálint András Arany János estjét. Az előadás bemutatja Aranyt, mint fiatal szerkesztőt, majd a nézők elé varázsolja az édesapát, az idősödő férfit és az öreg napjait a Margit-szigeten töltő bölcs öreget is. A színművész szerint Aranyt nehéz megközelíteni, mert saját magáról nagyon keveset írt. Bálint András úgy véli, Arany a magyar nyelv legnagyobb varázslója, aki rendületlenül hitt a költészet erejében. Az önálló esten a közönség a megjelenített költő eddig nem ismert oldalát is megismerhette. Amit ma este itt hallanak Nyíregyházán, ez egy 2017-es, tehát tavalyi változat, a 200 éves évfordulóra állítottam újra össze, már volt egy műsorom korábban, tehát ezt látják ma. Milyen versek, illetve balladák, mik fognak itt elhangzani, mik szerepelnek a műsorban? Versek, ismert versek és kevésbé ismert versek. Balladák természetesen, de nagyon sok dokumentumot használok. Tehát levelet, naplót, és használok olyan anyagokat, amik tulajdonképpen kvázi felfedezés számba mennek, mert például aranylevelezését Madách Imrével, ha ember tragédiája kapcsán, aztán Arany levelezését Petőfivel természetesen, ezekből részleteket. Aztán van egy elég érdekes és szórakoztató rész, Arany humora. Ritkán szokták használni, észrevenni, amikor szerkesztő volt és a dilettársoknak válaszolt. Hogyan tapasztalja, könnyebb így közel kerülni Arany Jánoshoz, a közönségnek, az olvasóknak egy ilyen est által? Mit gondol ön erről? Igen, úgy gondolom könnyebb közel kerülni, mert engem elsősorban számos estet készítettem már Kosztolányi Babics, Márai Radnóti, de engem mindig elsősorban a személyiség érdekel. Természetesen a műveken keresztül. Tehát milyen ember volt, milyen apa volt, milyen barát volt, milyen betegeskedő öreg ember volt, milyen hazafi volt, milyen szigorú szerkesztő volt. Úgyhogy ha így a személyiséget én megjelenítem, ugye, mert egyes szem első szemében beszélek, akkor talán könnyebb közel kerülni a költőhöz. Mennyire nehéz, illetve mennyire könnyű egyedül kiállni a színpadra egy ilyen estel egy művésznek? Hát nekem ebben van némi rutinom, mint említettem, több költő estjeiből állítottam már estet össze. Jártam sokfelé, ezzel az Arany esttel is voltam néhány helyen, de hát a Márai estemmel voltam az Egyesült Államokban is, Szlovákiában is, sokfelé, sok Erdélyben, és hát Magyarországon sokfelé. Én szeretem a pódium műfajt. Sokféle pódium van, amikor 300-an ülnek velem szemben egy egyetemi előadóban, van így szép elegáns polgári villában, mint a Bencs villa itt. De van úgy, hogy egy iskolai tornateremben, van úgy, egy művelődő, van úgy, egy színházban. Mindegyik helyzet más, mert mindegyik díszlet más, ezáltal ez mindig nagyon inspiráló egy színésznek. Bár füstbe reményit, és egeden felényit sincs már fel a nap, amit erős élvezd, borulját meg szélezd, légy te vidor. És ne itt, hogy a lapnak ereje meglankadt, csak hangköle más. Ezzel, ha elégszer, még várhat elégszer, dalban vidulás. Tárgy kün, s te magadban, és érzelem, az van, még dobban a szív. S új eszme, ha pezsdül, nem annak, hogy restül, mikor a lant hív. Van hallgató? Nincsen? Te mondd, ahogy Isten adta mondanod, bár puszta kopáron, mint tücsöké nyáron, vész is kidob. Thank you.